Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Ma ismét egy LEGO kompatibilis katonai építőkészletet fogunk megnézni, amit a Slubánia küldött nekem. Na de kamikázézzünk is bele a bemutatóba. Láthatjátok, hogy picit fityeg már a doboznak az egyik oldala. Egyszer már felvettem a videót, és hála az égnek nem rögzítette a hangot, de jó. Nice. Úgyhogy most újra belevetettem magamat. Mint láthatjátok, és ahogy említettem, ez egy katonai építőkészlet, mégpedig a Sluban márkától egy ASICS-M Zero repülőgép, ugye ez egy japán vadászgép, a második világháború legsikeresebb japán vadászgépe, de nézzük is meg a doboz dizájnt. A doboznak a front oldalán, a bal felső sarokban láthatjuk a Sluban márkajelzést, mellette az Army tematikát, az is jelezve van, hogy második világháborús készlet. Középen egy csatajelenet elevenedik meg előttünk, amiben a Zero-nkat megpróbálja éppen lelőni egy szövetséges légvédelmi löveg. Ugye a Zero elnevezést is a szövetségesek használták ezekre a vadászgépekre. A háttérből is látszik, hogy a csendes-óceáni hadszíntérről van szó. Itt alul egy fekete sávban láthatjuk, hogy M38 B1108-as a termékkód, 560 elemszámú a készlet, ebbe benne van a repülőgép, valamint a légvédelmi löveg is, 8-14 év között ajánlott, és elvileg egy ajándék elemszétszedő is jár hozzá. Hát az oldalain semmi extra nincs. A hátulján láthatunk még némi részletet, valamint a kész modelleket közelebbről. Mutatja, hogy a légvédelmi löveget le lehet támasztani, a lövegrészt lehet mozgatni, ugye a minifigurát bele lehet ültetni, a repülőgépnek a kerekeit fel lehet hajtani, mikor repül, úgymond, valamint ki is lehet ugye nyitni, hogy a földre is le lehessen helyezni, valamint a pilóta fülkének a fedél része az levehető, ide is beleültethető a minifigura, ugyanis jár hozzá kettő, egy szövetséges, aki a löveget kezeli, valamint egy japán pilóta. A kész repülőgép egyébként 26,1 cm hosszú lesz, hát a légvédelmi lövegről nem látok méreteket. Egyébként ez az egész egy ilyen terepmintás háttér előtt van, és még a bal alsó sarokban látunk két tankot, valamint egy repülőt, ugyanez a tematikához tartoznak. Na de nézzük meg a doboz tartalmát. Ez is egy ilyen tálcaszerű dobozban helyezkedik el. Vagyis hát helyezkedett el, míg ki nem borítottam. 12 kisebb-nagyobb zacskónk van, 10 az elemeknek, egy a minifigurának és egy a pilótafülke tetejének. Van még hozzá egy slubanos prospektus, ezt megszokhattuk már, jó sok készletet lehet megtekinteni rajta, és van még egy összerakási útmutatónk. Ja, meg itt elbújt egy kis matrica ív, hát picit meg van gyűrődve, de nem olyan sok matrica található rajta. Igazából a japán felségjelzések foglalnak el legtöbb helyet. Nézzük még meg az útmutatónkat, ami egy picit meg van hajolva, de nem vészes. Ezt a típusú könyvformátumot a Slubannál még nem is láttam, egész minőségi. Itt van a kész ASICS-emmünk, egy kis minifigura a háttérben, itt van a japán minifiguránk, ugyanúgy termékkód, hátulján egy tank és egy másik repülőgép ebből a tematikából, és ho-ho! Na, ilyen még korábban szintén nem volt Sluban terméknél, hogy nem rögtön az összerakásba kezdünk bele, hanem még a modellekről láthatunk itt további képeket. A játszható funkciókról, a minifigurákról, hát azt látom, hogy ez az amerikai lövegkezelő, ez ugyancsak félelmetes, mérges arcot vág, kicsit fura is ez az egész. És itt van egy kis QR kód, Scan Me Read Story. Úgy néz ki, hogy a QR kódot beszkennelve akár még egy kis történelem órán is részt vehetünk. Megnézem majd, lehet, hogy egy kis történelmi hátteret nyújt nekünk a Zerohoz. Egyébként érdekesség, a Zero elnevezést azt onnan kapta, hogy 1940-ben gyártották először, és ez a japán időszámításban a 2600. év, és a 2600. évnek az utolsó számjegye, ugye az a Zero, innen kapta az elnevezését tudtommal. Utána látjuk itt a zacskókat, melyik zacskót, melyik lépésekig kell felhasználni, például egyes zacskó 1-től 7-ig, egészen szét van bontva. Elemszétbontó működését mutatja be, minifigurák forgathatóságát,
Itt rögtön kezdünk a minifigurák összerakásával, majd jön a repülő, és végül a löveg. 93 lépésen keresztül az 51. oldalig. Az összerakást már itt sem timelapse formájában mutatom be, hanem ugyanúgy, csak bizonyos fázisok után megnézzük, hogy addig mi épült össze a modellből. Hát azt nem mondom, hogy milyen mechanikák vannak eddig, mert valószínűleg itt nem lesz, valahogy majd szétbontom fázisokra. És azután pedig megnézzük majd a kész modelleket együtt. Úgyhogy jöjjön is az összerakás fázisainak a bemutatása. A Zero összerakása 9 fázisból áll, elkészültem az első 3 fázissal, a legelején kellett a 2 kis minifigurát összerakni, ugye van egy pilótánk és van egy lövegkezelőnk, aminek elég félelmetes az arc kifejezése, és a harmadik fázis végére megkaptuk a repülőnek az alap vászszerkezetét, a 2 szárnnyal, valamint ugye a törzsrésznek a merevítő elemeit még. Az alja az így néz ki. Egyébként eléggé masszív szerkezet. A 7. fázis végére elkészültünk a teljes repülővel, mint láthatjátok, megvan a propellер, pilótafülke, szépen ki van dolgozva az alja és a kerekekkel, úgyhogy a 8. fázisban következhet a légvédelmi löveg. Ja, meg még gurul is. Hihetetlen, hogy szeptember van, és még mindig ilyen forróság van. Hát lehet, hogy ebben a videóban úgy fog folyni rólam a víz, mint arról a csávóról az elhíresült mémben. Wow! Okay. Na mindegy, elkészült a Zero, elkészült a lövegünk is, valamint a sok kis apró kiegészítő is itt van. Ezekkel kezdeném a bemutatót, mégpedig a 2 minifigurával elsősorban. Ugye van egy japán pilótánk, valamint egy szövetséges légvédelmi lövegkezelőnk. A japán pilótának van egy barna pilótasisakja, ami tök mókás módon tartalmaz, vagyis hát rá kellett pattintani egy pilóta szemüveget is, amit fel lehet húzni a szeme elől, de akár le is lehet hajtani a szeme elé. Nekem ez a részlet ez iszonyatosan tetszik. Van rajta pilóta ruha, pilóta kesztyű, ezt a barna kézfejekről lehet megállapítani, egy zöldes mellény, valamint printelve van a nadrágja, és a felsője is. Szövetséges pajtink, aki megpróbálja leszedni az égből, egy terepszínű sisakot visel, van egy táska a hátán, van egy dögcédulával felprintelt kis pólója, zöldes nadrág, ő nem visel kesztyűt, az arckifejezése pedig rettenetesen mérges, vagy épp csatakiáltás hagyja el a száját. Valószínűleg utóbbi, ahogy megpróbálja lelőni a pilótát, akinek egyébként egy kicsit mérges, de nagyjából semleges arckifejezése van. A készlethez kapunk még fegyvereket, egyéb kis eszközöket. Szerintem még össze is lehetne állítani belőle egy gépfegyvert. Őszinte leszek, én ezt nem próbáltam meg, de ti majd megpróbálkozhattok vele, ugyanis szerintem a gépfegyverhez vannak itt ezek a kis állványelemek. De ez legyen meglepetés nektek. Egy kis barna elemre kellett felragasztani egy matricát. Aircraft Recognition Guide, War Department. Ez valami útmutató igazából a repülőgépekkel kapcsolatban, valószínűleg az észlelésükkel kapcsolatban. A matricaival kapcsolatban egy kis furcsaság, ezt megjegyezném, hogy a japán felségjelzések szerepelnek rajta, láthatjátok kicsiben, nagyobban, viszont nem kellett felragasztani őket a Zero-ra, és a dobozon se szerepelnek a repülőgépen. Ez nagyon érdekes. Valószínűleg, hogyha valaki szeretné önállósítani magát, akkor felragaszthatja őket. Mielőtt rátérünk a Zero-ra, azelőtt nézzük meg a légvédelmi löveget, ami ahhoz képest, hogy egy kis kiegészítő egység ez a készlethez, szerintem tök jól sikerült, jól eltalálták. Ugye van 4 kereke, ezen az állvány részen nyugszik, forognak is, tehát hogyha feljebb emeljük a talpakat, a támasztó talpakat, akkor egyébként gurul is, akár. El van látva 2 oldalt mozgatható talpakkal, valamint van hátul is egy. Mint mondtam, ezeket lehet állítani is, tehát hogyha teljesen feltoljuk, akkor a levegőben van, és gurulhat szépen a lövegpajtink, de akár letámasztva is használhatjuk.
éppen, nekem ez így szimpatikusabb, és van egy forgatható rész a közepén, nagyon könnyen forog, nem teljesen 360 fokban, mert ez ide beleakad, valamint a lövegrész is láthatjátok, fellebillenthető. Egyébként, ha nagyon akarjuk, akkor ide bele lehet állítani a szövetséges katonát, és akkor olyan, mintha, wow, úgy gondolta, hogy leszédül, és akkor olyan, mintha éppen lőne. Vannak rajta különféle irányzékok, szerintem ez egy tök jó kis kiegészítő lehet. Ugye itt van ez a kis tekerő rész, ez hivatott szimbolizálni azt, hogy lehet állítani a szögét, hogy milyen magasságba lehessen lőni vele. Ugye a másik kormányszerű tekerő rész pedig a körbe-körbe mozgatásáért felelne. Még elől is van egy kis vászszerkezet, úgyhogy mint mondtam, szerintem ez egy tök jó kis kiegészítő része lett a készletnek. De a készlet fő attrakciója az maga a vadászgép, ami 26 cm-ével szerintem egy tök jó méretű repülőgép lett. Láthatjátok, hogy tényleg egész kellemes, tök jól meg lehet fogni a törzsénél, lehet forgatni. Elől helyezkedik el a propellere, ami forgatható, ez kapott egy kis vöröses sávozást, ugye mögötte az orrrész egészen a pilótafülkéig hátra, fekete színű, majd átvált az egész zöldbe. A pilótafülke teteje az lepattintható, és ide is bejelezhetjük akár a pilótánkat ülő helyzetben, hogyha nagyon szeretnénk, visszapattintása pedig rém egyszerű. Kis kiegészítőket kellett elhelyezni két oldalon, a szárnyak azok szerintem nagyon jól néznek ki, főleg ezekkel a sárga borító részekkel, utóbbiakra pedig kellett egy-egy gépfegyvert is felpattintani. Hátul a farok részen sok mindent nem láthatunk, szépen kiszélesedik, ugye itt van a függőleges vezérsíkunk, van rajta két oldalt egy 18-as matrica, valamint itt a pilóta fürkénél is egy-egy japán feliratot láthatunk. Ami még említést érdemel a készletben, az az alja, ugyanis ide kellett felrakni a kerékrészeket. Láthatjátok, hogy itt van egy kerék, valamint itt is van hátul egy picike kereket szimbolizáló rész. És egyébként ezek a kerekek gurulnak is, tehát látjátok, akár eljátszva a leszállást szépen lehet gurítani az asztalon. Bár a háború második felében ezek a repülőgépek már kevesebbszer szálltak le, ugyanis mikor a szövetséges gépek kezdték átvenni az irányítást, akkor már ugye inkább kamikaze akciókra használták a Zero-kat. Összegezve én teljesen elégedett vagyok ezzel a készlettel, nekem nagyon tetszik, 560 elemből áll, hogyha jól tudom, 10-15 ezer forint között van, hogyha jól rémlik. Ezt most őszinte leszek, elfelejtettem megnézni, de ennél nem drágább, hogyha jól emlékszem, de a videó leírásában megtaláljátok a linket a készlethez. És akkor most jön a slusszpoén, ugyanis valaki ezt a készletet kommentelők, nézők közül meg is nyerheti, minden egyes kiegészítővel együtt eredeti dobozában, ugyanis ki fogom sorsolni. A nyereményjáték szeptember 14-én estig tart, és 15-én fogom kisorsolni. A részvételhez nem kell más tennetek, csak írjatok ide egy kommentet. Jelezzétek, ha esetleg már fel vagytok iratkozva a csatornára, vagy hogyha feliratkoztatok, ugyanis aki feliratkozott, az kétszer fog belekerülni a kalapba a sorsoláskor. Ez a nyereményjáték, mivel a videó angol nyelven is elérhető, nem csak magyar nézőknek szól, meg fogom oldani a külföldre való postázását is, hogyha esetleg külföldi néző nyer. Úgyhogy ti is nyugodtan részt vehettek benne. Ahogy szoktam, szétszedem, visszacsomagolom, eredeti dobozába bele, majd egy megbeszélt szállítási módon szépen eljut a nyerteshez. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, vagy részt vennétek a nyereményjátékon, iratkozzatok fel, dobjatok rá egy lájkot, én pedig hamarosan érkezem a következő készlettel. Ezt pedig még egyszer köszi a Slubániának is. További szép napot nektek, sziasztok!